Egy kis figyelmet kérnék. Sok szeretettel és tisztelettel köszönti Kosd község önkormányzata a 2015. évi Idősek Világnapja alkalmából megrendezésre kerülő szépkorúak ünnepségén minden kedves megjelentüket, és ezennel felkérem Kosd község polgármesterét, Kurdi Ferencet, hogy nyissa meg az ünnepséget. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket az Idősek Világnapja alkalmából megrendezett ünnepségünkön. Tisztelettel köszöntöm az egyházak képviselőit, Farkas László katolikus plébános urat, Schmidt Ferenc református lelkészt és Lima Jenő baptista presbiter gyülekezetvezető urat. Köszöntöm intézményünk vezetőit, Füzi Ferencné iskola igazgató asszonyt, a képviselőtestület megjelent tagjait, valamint önkormányzatunk és intézményeink dolgozóit, és nem utolsó sorban, és most körbenézek, de nincs itt, a volt polgármestereket szerettem volna köszönteni. Kedves egybegyűltek, szépkorúak és kísérőik, kedves barátaim! Az élet olyan, mint egy szoba, amely eleinte csupa nyitott ajtóból áll, de ezek fokozatosan bezárulnak előttünk, úgy, ahogyan öregszünk. Ezek a szobák tele vannak felfedezni valóval, próbatételekkel, és van, amelyikben kőkemény próbák fogadnak bennünket. Nem mindegyik tartogat boldogságot és örömöt, de egyben mindegyik megegyezik. Nem lehet újra kinyitni és megismételni a szobába lépést. Egy alkalom és lehetőség van, és nincs több. Megismételhetetlenek, visszafordíthatatlanok ezek az események. Vannak, akik bölcsen, már fiatal koruktól így lépnek be ezeken az ajtókon, és vannak, akik úgy járnak egyikről a másikra, mintha legalább 100 életük lenne, felelőtlenül és hegykén. Nem vagyunk egyformák, de egyben mindannyian megegyezünk. Ha Jóisten a kegyelmébe fogad, és szövetséget köt vele valahogy az ember, akkor mindannyian megöregszünk. Magunk elé bámulva sokszor eszünkbe jutnak életünk részletei, és hangulatunktól függően gondolatban felidézzük életünk azon pillanatait, melyekre szívesen büszkén, vagy melyekre keserűséggel, rosszallóan, esetleg szomorúan gondolunk vissza. A visszatekintés mindig személyes gondolataiban nincs lehetőségünk önmagunknak hazudni. Hiába meséljük el egy-egy eseményt úgy, hogy a hallgatóság jóízűen befogadja, vagy esetleg bűnbánóan, lesütött szemmel, mely után várjuk a közönség együttérzését. Lehet, hogy színészi tehetségünk megtévesztheti a hallgatóságot, egy valakit viszont nem tudunk félrevezetni a visszatekintéseink alkalmával, magunkat. Ezért a fiatalkori felismerés, hogy az életünket ne csak magunknak éljük meg, hanem velünk együtt élőkkel is, szinte megköszönhetetlen, egyszerűbben megfizethetetlen. Visszagondolva fiatalságomra, látván azt a jó pár ajtót becsukódva az életemből, azt érzem, vagy gondolom, hogy csak azokon mentem még be, melyeken át kevés vidámság és fény szűrődött, vagy hallatszott át eddig. Persze attól, hogy életünk egy-egy szakaszán nyíló ajtókon csend, vagy zaj szűrődik át, még nem biztos, hogy a kihallatszó vagy átlátszó dolgok iránymutatást jelentenének számunkra a későbbiekben. És ez az életben a nagyszerű. Van egy nagyon kedves filmem, mely persze nem én készítettem, de nagyszerű alkotásnak tartok már nagyon régóta. A címe Forrest Gump. Nem tudom, hogy ismerik-e ezt a filmet. Abban elhangzott egy mondat, amely azóta is sokszor eszembe jut, és így hangzik. Az élet olyan, mint egy doboz bombon. Sosem tudhatod, mit veszel ki belőle. Ez egy fantasztikus mondat. Az életünk folyamán sok olyan gyönyörű csomagolásba rakott pillanatot kapunk, melyeket megkóstolva legszívesebben kiköpnénk, ha lehetne. De nem lehet. Az bizony valahogy le kell nyelni, ha tetszik, ha nem. Sokan persze azon töprengenek, hogy micsoda szerencséje van egyikünknek, másikunknak, hogy pont azt kapta, amit én szeretek. De attól, hogy nekem nem ízlik, vagy éppen ízlik, még közel sem biztos, hogy a másiknak is ízleni fog.
Ezért nincs értelme irigykedni. Sokan azt gondolják, hogy bezzeg, neki milyen könnyű az élete, mennyi pénze van, milyen gyönyörű lakásban él, és milyen gyönyörű autóval jár. De a kívülálló nem veszi észre, hogy senki sincs mellette. Mert végig sem gondolja, hogy neki van mondjuk legalább 3 gyereke, aztán azok mellett ott vannak az unokák, a nem túl gazdag és tehetős család, ami kissé szegényes, de népes és élettel teli. Míg a másik, aki hazamegy és lecsukja az automata garázsajtót, azt nem várja senki. Legjobb esetben egy magányos macska vagy egy 30-40 évvel fiatal kitartott, aki alig várja, hogy történjen valami visszafordíthatatlan, amitől megkezdhetik hazugságok nélkül gondtalan életét. Ha jól belegondolunk saját életünkben, ami nem hazugságokra és önelmításra épül, mindannyian megegyezhetünk abban, hogy fantasztikus, amit születésünkkel elkezdődött. Nem a halál felé vezető út kezdődött meg a születésünkkel, ahogyan azt a sok pegyhűt pessimista mondja, hanem egy végtelen kiváltság, mellyel úgy sáfárkodhatunk a legjobban, ha együtt egymásért éljük meg. Ha arra törekszünk az életünkben, mondjuk, hogy meggyógyítjuk lebedegett társunkat, vagy hogyha minden ősszel elvetjük a búzát, amelyből a következő évben ezek asztalára kerül nélkülözhetetlen kenyér, és mondjuk azért áldozom az életem, hogy tanítsam a felnövekvő generációt mindarra a szépre és jóra, amit megismételni érdemes. És arra sok megismételhetetlen szörnyűségre, amit a tudás nélkül újra és újra megélnénk. Sorolhatnám a fantasztikusabbnál fantasztikusabb életeket, melyektől a miénk szürke és értelmetlen lenne. Mindig, ha van lehetőségem, én például viszonyítok. Viszonyítok a jóhoz és rosszhoz, a széphez és a csúnyához, a finomhoz és a rossz ízűhöz. És minduntalan rájövök, hogy ez a viszonyítás csak az enyém marad, mert az vagyok, ahogyan megélem ezeket. Folyton csüggedek és lelkesedem, mint mások. A csúnyát szépre, a rosszat jóra és a sötétet világosra szeretném változtatni. Miközben pedig nap-nap után gyártom a kicsiny bombonokat, azon imádkozom titokban, hogy minél többen örüljenek, mikor a csomagolásból kibontják azokat. Többször megkapom, hogy tegyem félre a megfelelni akarásom, mert nincs mellette hála. Nos, én ebben nem hiszek. Ezért addig csomagolok és gyártom ezeket a kis édességeket, ameddig testem és lelkem bírja. Ezt pedig teszem azért, mert az itt ülők sokaság és bölcsen ezt tette. Kicsiben vagy nagyban, de ezt tette, hogy éppen teszi. Az pedig, ha szándékosan keserűt és ehetetlen csomagol valaki, az élet úgyis azt szerint fogja jutalmazni. Azt kapja, amit adott, és azt vesz ki a dobozból, amit gyártott. Egy magyar író így emlékezik. Van, ami mindenhol egyforma. A gyerekek kacagása, a szegényeket sújtó nyomor és az öregek ráncai, azok különösen. Minden ember egyformán hajlik meg, s a ráncok is egyformán ülnek ki az arcokra. Bennük az egész élet öröm, bánat, szenvedés, boldogság, nélkülözés, minden. Kezdem néha azt hinni, sok-sok év után, hogy egyszer bizony az én hátam is meghajlik, mint a fenyő az Isten előtt. Magyarosi Árpád mondta ezt. És egy dán írónőtől is idéznék pár sort. A fiatalok nem hiszik el, hogy az idősebbek is betartják ugyanazokat az utakat és tévutakat, és megjárják azokat, amiket ők. Nem tudják elképzelni, hogy egy mai vénség is volt olyan szerelmes valaha, hogy elveszítette a józan eszét. Egy idős hölgy semmi más többé, mint egy idős hölgy. A fiatalok csak a ráncot, bőrt látják, óvatos lépteket, a bútorokba kapaszkodó kezet. Pedig egy hölgyhöz éppen annyira hozzátartoznak az emlékei, leélt élete, a szerelmesével töltött éjszakái is. A fiatalok azt hiszik, hogy az ilyesmi csak az ő számukra létezik, és annyi fantáziájuk sincs, hogy elképzeljék magukat öregként. És vajon miért váz az ember mindig más évszakot? Miért ne lehetne örülni a télnek, amely szemlátomást nem óhajt ennyit lenni a szorításán, és amolyan színházi havatszóra járdákra, amikor mindjárt itt a március. A nyár úgyis eljön, és a következő tél is, amikor már egy évvel öregebbek leszünk. És így egy évvel közelebb kerülünk ahhoz, amitől félünk, állítja Izenészi Herman, és igazat kell, hogy adjak neki. Végezetül annyit tennék még hozzá a mondani valóm gerincéhez, hogy bár nem tudhatjuk,
És bár nem tulajdonítunk neki nagy jelentőséget, talán sokan nem is hisznek benne, de higgyék el, az sem mindegy, hogyan nyúlunk abba a bizonyos bombonos dobozba. Ezekkel a reményeim szerint gondolatindító sorokkal köszöntöm a szépkort megélteket, és mindazokat, akik ma jöttek ide hozzánk, hogy megünnepeljük őket, akik annyiszor jutottak a nem szeretem bombonokhoz. Isten adjon további sok erőt és további ajtók kinyitásához sok bizalmat, és ahhoz, hogy bizony csak jó várjon mindenkit a megnyíló ajtó mögött. Köszönöm, hogy hallgatásukkal és figyelmükkel megtiszteltek engem. Ezennel felkérném az egyház képviselőit, Farkas László plébánost, Schmidt Ferenc református lelkészt és Lénárd Jenőt a baptista egyház képviselőjét, hogy köszöntsék a szépkorúakat. Tisztelt polgármester úr, igazgatóasszony, kedves lelkésztársak, kedves ünneplő közösség! Egy igét hoztam el az öregedésről, ami egy folyamat, de valójában egy növekedési folyamat az életünkben. A fejlődés lélektan így beszél erről, hogy valami felé tágulhat az életünk, a szívünk. Amikor fiatalabb voltál, felövezted magad, és oda mentél, ahová akartál. De amikor megöregszel, kinyújtod a kezedet, más övesz fel téged. Ahogyan Krisztus kiterjeszti a kezét, és egyfajta tehetetlenséget él át, nem tud még egy pohár vizet se adni magának, rászorul mások szeretetére. Nagyon sok idősödő ember átéli azt, hogy mint hogyha szűkülne a világ egy részről, mint hogyha újra ráutalt lenne a gondoskodásra, a törődésre, kiszolgáltatott egy kicsit, mint a gyermek. De amikor újra gyermekké válunk, akkor beteljesedhet az életünkben az, amit a gyermek tapasztal, hogy mindent az apukájától vár, hogy mindent az atyától vár az ember. És ez egy újfajta tágasság. A gyermek már álmodni arról, hogy minden az övé, hogy végtelen lehetőségei vannak. És ez a végtelen lehetőség nyílik meg ott, amikor eljutunk a határainkhoz. Istennek az egyik tulajdonság az, hogy transzcendens, így mondja a latin. Transzcendens azt jelenti, hogy Isten világ feletti, túl van azon, ami a világban így megragadható. És ezzel a transzcendens Istennel a határainkon túl találkozhatunk, amikor odáig merészkedünk, és azon túl nem a reménytelen sötétséget, nem az üres sírt szemléljük, hanem egy újfajta tágasságot, hogy most előttünk áll egy nagy lehetőség, amivel beleléphetünk az örökké valóba. És ennek a korszaknak az igazi nagy kérdése, a nyugdíjas korú ember bölcs, egészséges kedéllyel vállalja-e, hogy az öregedés kora következik, lemondásokkal és új lehetőségekkel egyaránt, vagy pedig siratja a múltat, nem találja helyét a megváltozott körülmények között, és lázad az öregedés ellen. Hát ez a kétféle ember van. Egyik, aki balgán éli meg az öregedést, a másik pedig, aki bölcsen. Én azt tudom mondani, hogy az én életemben a legerőteljesebb útmutatók ezek a bölcs öregek, akikre föl tudok nézni. Olyan pontok, akik nélkül nem lenne kapaszkodóm. És nem tudnék felfele kapaszkodni sem az Isten felé. Szükségünk van a szépkorúakra, az idősekre, arra a bölcsességre, amit csak egy élet hossza során lehet összeszedni. Egy gondolkodó így írta az idősödésről. Ekkor érzed, hogy elég sokat éltél már ahhoz, hogy megtanulj néhány olyan dolgot, amit senki sem tanulhat meg korábban. Ez a jutalom, ez az élvezet. Olyan dolgokat látok meg a könyvekben, az emberekben, a zenében, amiket nem vehettem észre, amikor fiatal voltam. Ez a leegyszerűsödött lényeglátás, az életbölcsesség, amire nagy szüksége van a fiatalabb generációknak, és ez csak az idősök
idős emberektől lehet megtanulni. És végül egy áldást adnék az időseknek, és utána a lelkész testvéreim folytatják a bátorítást, a buzdítást, az ünnepi szavakat. Forduljon feléd áldásával a vigasztalás. Legyen közeledben, akiben békességre lelsz. Ott a gyengeség és erő határán jöjjön eléd. Ha megtorpansz, miközben keresed a valóságos erőt, forduljon feléd áldásával az emberséges Isten. Legyen közeledben, akinek öröme, hogy élsz, ott a halál és élet határán jöjjön majd eléd. Ha megtorpansz, miközben keresed az egyetlen igazi célt. Amen. Idősek virágvasárnapján olvasom Istennek igéjét, amint írva található János evangéliumában, a 16. fejezet 32. versében. Nem vagyok egyedül, mert az Atya velem van. Ezen a vasárnap délutánján nagy szeretettel és tisztelettel köszöntjük az idős testvéreket, az egyházi világi elöljárókat és mindazokat, akik ezen a napon együtt örvendeznek és szeretetüket fejezik ki egymás iránt. Azokra emlékezünk, azokra a testvérekre, akik már életútjuk nagy részét megtették, és akik irigy nosztalgiával emlékeznek vissza a fiatalkori emlékekre, arra megtett útra, ami már mögöttük van. Nincsenek magukra hagyatva, szól az Isten igéje mindannyiunk felé. Ezen a napon az emlékezés fényének sugarai életükre összpontosulva, kiemeltve teszi számukra azt a lehetőséget, hogy a szeretet mélysége szívtől szívig, lélektől lélekig tud áradni. És ez a szívtől szívig, lélektől lélekig áradó szeretet örömöt tud sugározni az emberi életekbe. Mi ez a mindenek fölé emelkedő öröm és boldogság, amelyről a Szent Igénk szól? Erre a kérdésre a Szent Ige adja meg a választ és a feleletet. Nem vagyok egyedül, mert az Atya velem van. Egy örömteli, boldog vallomástétel csendül fel, és csendülhet fel a keresztény ember szívének legmélyéről. Nem csak a múltban kísérte az Atya gondviselő szeretete életének napjait, lépteit, gondoskodó szeretetében, hanem vele van a jelenben és a jövőben is vele lesz. Azoknak, akik Istent szeretik, minden javukra van. Milyen az egyedüllét állapota? Tehetjük föl most a nagy kérdést. Ezt akkor értjük meg igazán, ha arra gondolunk, hogy itt, ezen a földön, ezen a világon kétféle egyedüllét van. Az egyik a térbeli távolság egyedüllétét tárja elénk, amikor családtagot vagy idős embert nagy térbeli távolság választ el egymástól. A másik azonban a léleknek az egyedülisége, amikor az ember magára maradva szüntelenül érzi az egyedüllét szívszorító, fájó érzéseit. Egyedül maradt. Senki nem látja, senki nem hallja a szavát, a kimondott szóra nem jön válasz, nem jön felelet, nem jön vízhang. És alkalom attán, ha kezek körülveszik simogató érintéssel, de ezek az érzések, ezek az érintések és tekintetek mégsem tudják sugározni azt a belső melegséget, amellyel a szív szeretetének teljessége át tudná ölelni a magányosakat, az idős testvérek életét. Azok az emberek, akik nem tudják elhordozni az egyedüllétet, az egyedüliséget, azok vágyakoznak együttérző testvéri szívekre. Keresik a közösséget. Ezek az emberek valóban szenvednek a magánytól, az együttérző szívek hiányától.
Jézus ezeknek az embereknek a csoportjához tartozott. Vágyott a megértő szívek után. Az Isten fia nem csak együtt érzett másokkal, a szenvedőkkel, a betegekkel, a vigasztalásra szorulókkal, az idősekkel, hanem várta az együttérzést másoktól is. Jézus lelkében azonban legyőzte az egyedülléséget. Egyedül vagyok, mégsem vagyok egyedül. Tudott az atyával, az ő igazságával együtt maradni. Megállt az igazság mellett, amely tiszta, amikor a világ azt elvette. Élte a maga szent életét az egész világ ellenére. Imádkozni, félrevonulni, és élni az Isten akarata szerint egy hitetlen környezetben, ez a krisztusi nagyság. Más dolog egyedül maradni azért, mert fölött áll az ember a mulandóságnak, mert a szívében ott van az örökkévaló Isten örök szeretete, amely el nem múlik, és a tiszta, szent életed kizár magából minden olyan lehúzó erőt, amely elszomorítana. Ekkor Krisztus útján haladsz, és őt követed az egyedülétben. Isten adjon nektek ilyen győzelmet az egyedüliség fölött, amikor az útnak a végére értek. Hitetek karjával naponként ti is öleljétek át a megváltót, az Úr Jézus Krisztust, és ha nincs erőtök, akkor várjátok. Várjátok meg, amíg ő ölel át a lágy ölelésével. Mindhárom felekezet közösségében, a Krisztus követés áldásaiban legyen mindvégig életetek boldog bizonyságtétele. Nem vagyok egyedül, mert az Atya velem van. Jó egészséget, sok erőt, örömöt kívánok valamennyi testvérünknek Isten áldásával, és különösen kiemelve, köszöntve azokat a testvéreket, akik 50. házassági évfordulókat ünneplik. Isten áldása legyen valamennyi testvérünk életén. Mindezek után az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, az Istennek szeretete és a szentleknek közössége legyen és maradjon mindannyiunkkal. Ámen. Megtisztelő figyelmüket köszönöm. Köszöntöm nagyon sok szeretettel kedves testvéreimet, akiknek az ünnepére gyűltünk össze, amikor valóban megemlékezünk az Idősek Világnapjáról. A mi gyülekezetünkben is olyan igék voltak kijelölve, amik erről szóltak, és hadd olvassak most ebből egy kis szakaszt a Mózes 3. könyve 19. részéből. Szentek legyetek, mert én az Úr, a ti istenetek szent vagyok. Az ő anyját és apját minden ember tisztelje. Hát ez volt a fő vezérgondolat, hogy valóban tiszteljük az idős embereket. Egyre inkább talán elmosódnak ezek a dolgok, és egyre inkább nem lehet ezt tapasztalni sokszor, mert az emberek úgy gondolják, hogy hát ez idős már, és már ő csak menjen a maga útján, vagy tegye úgy, ahogy ő élt annak idején. Viszont milyen fontos megértenünk, hogy milyen nagy szükség van arra, hogy az időseknek a bölcsességére. Mert Isten azt várja, hogy az idősek olyan módon bölcsen tudják a fiatalokat, az unokákat, a gyermekeket tanácsolni, hogy valóban ők is olyan módon megértsék, hogy hát hogyan, miképpen hozzanak döntéseket, és nem mindegy az, hogy hát hogyan éljük meg a mindennapi életünket.
Az elmúlt esztendőben, amikor itt voltunk együtt, az igét olvastam fel, amikor Káleb azt mondja 85 évesen, hogy olyan erős vagyok a harcra, meg a járásra, mint 40 évvel ezelőtt. És ezt ő be is teljesítette, és valóban átvette az ő örökségét. De milyen fontos megértenünk azt, testvérek, hogy Isten is oda helyezett bennünket egy családba, és ebben a családban nagyon sok minden múlik rajtunk, hogyan éljük meg, hogyan tanácsoljuk a mi gyermekeinket, unokáinkat, mert nem mindegy, hogy hogyan tanulják ezt meg, hogyan élnek. A mai ige hirdetőnk, a imaóra vezető elmondta azt, hogy ő fiatal ember volt, nagyon erősnek érezte magát, és hát elkezdtek egy lucernát kaszálni az ő nagyapjával, és ő nagy vehemenciával neki kezdett, az pedig egy nyugodt tempóban kezdte végezni. De már 10 óra körül már ő kezdett elfáradni, és úgy gondolta, hogy abba hagyja. De az nem akarta abba hagyni, mert ugyanabban a tempóban csinálta, és azt mondta, hogy hát körbe kaszálunk, és nem kell megállnunk. És eljött a dél, mire, hogy na egy kicsit együnk. És sok mindenre tanítja meg a fiatalokat is, amikor bemutatunk bizonyos dolgokat az ő életükbe, hogy lássák meg azt, hogy milyen fontos kitartónak lenni, milyen fontos álhatatosnak lenni, és erre akar megtanítani bennünket is a Jóatya, hogy mi magunk is mindezt bölcsen tudjuk tenni, azzal a bölcsességgel, amelyet Isten tud egyedül adni, ahogy Jakab apostol mondja, hogy akinek nincs bölcsessége, kérje Istentől, és ő szemrehányás nélkül adja. Ezért nagyon fontos, hogy ahova Isten helyezett minket, a családba, ott megálljuk a helyünket, és tudjunk jó példával elöljárni, hogy az a nemzedék, aki utánunk felnő, majd megengedi Isten, hogy ők is esetleg idős korúak legyenek, hogy át tudják adni mindazt, amit ők is megtanultak. Ezzel szerettem volna a kedves testvéreknek a hitüket emelni, és szeretném én is nagyon köszönteni mindazokat, akiket Isten megengedte, hogy 50 éve házasságban élhetnek, és vannak, akik már több időben ebben vannak, de ez is egy kegyelem. Tegnap voltunk egy rokonnál a temetésén, és 57 éves házasok voltak, viszont kérte egy 93 éves asszony, aki rokon, hogy imádkozzam érte. És milyen fontos, mikor keresik Istent, hogy helyreálljanak, és hogy megőrizze az ő életüket, tisztán még itt tartsa ezen a földi életen. Én azt kívánom, hogy mindannyiunk életében hadd legyen Isten szava valósággá, és álhatatosan meg tudjuk mutatni a mi életünkben azt, hogy Isten mire tanított minket, mire hívott el, és az alkalom közben, hogyha megtetszenek engedni, van ilyen jövő évi naptáram és keresztény naptár, akkor szeretnék mindenkinek adni. Köszönöm, hogy meghallgattak. Kedves vendégeink, most pedig fogadják sok szeretettel az Arany János Általános Iskola tanulóit.
Lönngránd, az idősek tisztelete. Ha még fiatal vagy, sosem gondolsz arra, hogy eljön az ősz is, s elszállnak a darvak. Ha még fiatal vagy, nincsen semmi gondod, nem érdekel semmi, csak a saját dolgod. Pedig gondolnod kell azon sok emberre, kik annyit tettek, s jártak a kedvedbe. Legalább e napon jussanak eszedbe, legyél hálás nekik, s ne legyen feledve. Szüleid, akik az életedet adták, nagymamák, nagyapák, ne legyenek árvák. Tanítóid, kiktől csak a jót tanultad, gondolj szeretettel, tiszteleted rójad. Törődjél és szeress, mindenki azt mondja, amennyit most kapsz, annyit adsz majd vissza. Deli Enikő, kezek. Foltos, ráncos öreg kezek. Kérlek szépen meséljetek. Gyermekekként hogyan éltetek? Öleltetek, szerettetek? Foltos, ráncos öreg kezek. Sokat fáradva éltetek. De hiszen azt is öleltetek. Kedves kezek közt pihentetek. Foltos, ráncos öreg kezek. Unokákat tereltetek. Nekik oly sokat főztetek. Karoltatok, kötöttetek. Foltos, kedves öreg kezek. Annyi mindent tettetek. Köszönjük szépen! Most pedig fogadják sok szeretettel a Rozmarin hagyományőrző csoport rövid műsorát. Melléki dalcsoport hallottak tőlünk, aminek a harmadik dalát nagy figyelemmel ajánlom Tóth Mariskának és Szakolcai Bertinek a figyelmébe, akik 50. házassági évfordulójukat ünneplik, és ugye itt van mellettük. Rozmarin száll föl, siet az ég felé. Jaj, de régen voltam a szeretőmnél, majd elmegyek estére, ha sötét lesz, majd az égen két ragyogó csillag lesz. Kis kertemben 3 cserép muskántli, oda járnak a legények nótázni, de nem azért a muskátli virágért, édesanyám kökény szemű lányáért. Árpacipó nem pirítani való, ez a kislány nem férhez adni való. Gyere, pajtás, kérdezzük meg az anyját, van-e kedve férhez adni a lányát. Kiszáradt a bodzaka, unhálunk az éjszaka, te nálatok vagy nálunk, ahol szép lányt találunk. Majd meglátjuk estére, ki ül az ágy szélére, szőke lesz-e vagy barna, vagy a szívem fájdalma. Piros alma gömbölyű, enyém vagy te gyönyörű, enyém vagy te nem másé, nem az édesanyádé. Szép a fekete bárány,
kódóra hallja. Aranyos Mariskám, hány esztendős lehettél, mikor engem csalogatni elkezdtél. 13, 3/4 meg 1/2. Aranyos Mariskám, gyönge kislány lehettél. Aranyos Mariskám, gyere be a szobába, feküdj le a zöldleveles diványra, meg van vetve szélesre és kerekre. Aranyos Mariskám, ott leszel megölelve. Aranyos Mariskám, gyere ki a kis kertbe, szakadj rózsát az aranyos kezedbe. Nem szakajtok, nem szeretem a szagát, elvennélek Mariskám, de nem engedi az anyád. Nem szakajtok, nem szeretem a szagát, elvennélek Mariskám, de nem engedi az anyád. Azért mégiscsak engedi. Kedves szépkorúak! Most pedig sok szeretettel fogadják Faludi Szilvia énekesnőt. Köszönöm. Szép jó napot kívánok! Sok szeretettel köszöntöm Önöket, kedves szépkorúak! Szeretnék Önöknek egy pár operettet énekelni, de az első számom a szerelemről szól, és úgy gondolom, hogy jól is választottam, mert hallom, hogy itt ilyen fiatal házasok vannak, akik 50 éve élnek együtt, úgyhogy sok szeretettel küldöm nekik. Éjjel csillagok szárnyain ránk talál, felgyújtja vágyaink. A végtelen előttünk megjelen, kitárul most a föld, soha se láttunk szebbet. A látomás valóságban legyen, szerelmünk nagy csodát ígér. Lefestheted, de hogy nem a szemed, vagy a szívedben választ a színeket. Perzselni kezd már az éjféli nap, Beslette is a hátlánsokat,
hangot az alapján, hogyha lehetne adni. Mehet a következő szám. Most már repülünk. Táncolnék a boldogságnak, szívem lángodik, senkinek ilyen jó kedve nem volt még. Ó, ez édes pillanatra, régen vártunk már, nincsen két boldogabb ember nalunknál. Álom, édes álom, álmodjunk egymás életön, majd még angyalokban megfelésznek csodálnak, a földön is van égi boldogság. Félek, ez csak álom, nem lehet valóság ennyi földi jog. Ennyi szépet Isten is csak jó kedvében áll, meg kell, hogy köszönjük néki, szépen hát. Álom, édes álom, álomkép, álmodjunk, hogy egymás életön, majd még angyalok ránk lenéznek, csodálnak, a földön is van égi boldogság. Lehet ám énekelni. Angyalok ránk lenéznek, csodálnak, a földön is van égi boldogság. Köszönöm szépen! Mehetünk tovább. Marica grófnő című operett, Marica belépője. Álom,
épület, nehogy valami hibát ejtsek benne. Szeretném, hogyha kicsit énekelnének, de most a lányokhoz szólok, ugye szólíthatom önöket így, látom, hogy nem sok különbség van köztünk korban. Eléneklem, hogy mi kell a férfiaknak, de önök már biztos tudják, a tuti jön. Mi kell a férfiaknak, nem lát, csak azt a jajkos úrról, csak azt a napot. Mondanám, csak szép ígéret, azt csókra érek, azt tudja, mi a csók. Letépni rózsabimbon csacsiság, megvárja, megnyílik a világ. Szerelmi félek, nincsen akkor irányba, azt, hogy lesz belőle kérem. Lehet, hogy elég ismeretlen lesz, de ha mégis ismerik, akkor énekeljék velem. Nem én jobban Kínában sem, dehogy nem a kínai császár. Mint amikor a szívemre a búbámat rászál. Magamat nem nyújtatom, szívemet sem zúztatom. 3 ötör eskü mellé, csak a cigányt hozatom. A csikorgós kedvem
Köszönöm szépen, hogy velem énekeltek, olyan jó volt. Most folytatjuk. Tűzről pattan barna lányok, telik színlegények, tengertáján, hogyha járnak, a csárdába térnek. 200 füstös vígan húznak, üvenek a csárnál, nincs jobb dolga a füstesnek, adni neki pár orvos. Rikka felló csengeri világ és angyalom, tyútjuk, tyútjuk, sejtem apukádnak táncolom. Rikka seszkés, szeszkés, velem táncolom. Én ha várom, nincs szem nálam ihar, csak hogy Rikka felló csengeri világon tánc le már. Ezt nem hagyjuk abba, tere már csak jár, csak jár. Hogyha nyúlra édes, nincsen be aztán van. Csak ugrokról szaknyának viszár. Hogyha elmész a városba, furcsán látni fogsz ott, járkapottak, vándorokba fogsz a kisnek trattak, mert csengerben is maradnak a darálós feskek. Túros csúsza meg a pörkelt szak, attól esik jól a rezgő. Rikka felló csengeri világ és angyalom, tyútjuk, tyútjuk, sejtem apukám lett táncolom. Rikka seszkes, seszkés, velem a táncolom. Én ha várom, nincs szem nálam ihar, csak hogy Rikka felló csengeri világon tánc le már. Ezt nem hagyjuk abba, tere már csak jár, csak jár. Hogyha nyúlra édes, nincsen be aztán van. Csak ugrokról szaknyának viszár. Köszönöm szépen. Jól érzik magukat? Énekeljek még? Jól van, akkor még maradok. Maradtak úgy, maradtak jó italokat hozatok, egy nótát is elhúzatok úgy. Maradtak mint egy úr, mint egy fiú úr. Én vigolom úr, vigolom, egyéből gyullakodom, ott ez az én vigolom.
Ezt mindenki ismeri, szeretném hallani. A Horváth kertben Budán, szokott este 7:30 után, kiszól a színkörből a zene, ragyog az édes két szép szeme. A Horváth kertben Budán, szokott este 7:30 után, mikor az első csillag kigyúl, kicsike babám hozzám simul. János neked, fenn a János hegyen, mert estére oda várok. De János nekem, de nehogy János legyen, mert én azt ki nem állom. Jaj, jaj, szeretnék hallani, szeretet hallani, csak ez a kívánságom. János neked, fenn a János hegyen, estére oda várok. Jaj, jaj, szeretnék hallani, szeretet hallani, csak ez a kívánságom. János neked, fenn a János hegyen, mert estére oda várok. Hétre ma várom a nemzeti név, ott, ahol a hatos megáll. Szemben az emke cigányőrnél, annyira szívem, de fáj. De ott lesz kutyikár, lesem, hogy jön hát, érek egy picikem, hozzikár. Így fektetőre ma várom a nemzeti név, ott, ahol a hatos megáll. De ott lesz kutyikár, lesem, hogy jön hát, érek egy picikem, hozzikár. Így fektetőre ma várom a nemzeti név, ott, ahol a hatos megáll. Jön ki Óbudára, egy jó nagy tudott csuszára, a kerthelyiségben szamplító, és ott lehet csak inni jól. Az asztal tarka marka, rajta jók a marka. Már az első csóknál, meglátja, de jó lesz inni Óbudán. Jön ki Óbudára, egy jó tudós csuszára, a kerthelyiségben samplizó, és ott lehet csak inni jól. Az asztal tarka marka, rajta jók a marka. Már az első csók után, meglátja, de jó lesz inni Óbudán. Köszönöm szépen, hogy itt lehettek, köszönöm, hogy énekeltek vele, és nagyon jó egészséget kívánok mindenkinek. Az asztal tarka marka, rajta jók a marka. Már az első csók után, meglátja, de jó lesz inni Óbudán. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, és köszönöm a technikus kollégának a segítséget. Nagyon szépen köszönjük Faludi Szilviának. Most pedig külön köszöntjük a település legidősebb lakóit, és az 50. házassági évfordulójukat ünneplőket, úgyhogy átadnám a szót Kurdi Ferenc polgármesternek. Csodálatos volt ez a pár dal, amit kaptunk, köszönjük szépen nagy tisztelettel. Hát nagyon remélem, hogy fogjuk még köreinkben látni, ugye nem ez volt az első alkalom, remélem, hogy lesz még rá alkalom, hogy lássuk egymást. Köszönjük szépen. És hát gyakorlatilag eljött az a része ennek a rendezvénynek, amikor is átadjuk azokat az emléklapokat, amiket azért készítettünk, hogy megemlékezzünk azokról, akik
vagyis hogy az idén, bocsánat, ünnepelték az 50. házassági évfordulójukat, és hát átadnánk azokat az emléknapokat is, amiket azért készítettünk, hogy megünnepeljük azokat, akik a legidősebb emberek ebben a közösségben. Úgy tudom, hogy sajnos egyikőjük sem tudott eljönni erre a napra, ezt nagyon sajnálom. Hát ugye itt a korral már együtt jár az, hogy igen nehezen tudnak mozogni ezek az emberek. Hova is tettem? Itt van. Egy nagyon szép emléklapot készítettünk egyenként ezeknek az embereknek. Szalai Katalin munkáját dicsérik ezek a lapok, illetve emléklapok. Azt kell tudni a hölgyről, hogy ő egy kódexíró hölgy. Az augusztus 20-ai emléklapot is ő készítette számunkra, ugye, amit Jani bácsinak adtunk át. Nagyon szép munkája van, ezt mindenki kézzel készített, a betűket, rajzokat, semmivel nincs benne, ami fénymásolva lenne. Ezek nagyon szépek, én azt gondolom, hogy igazán méltó erre az alkalomra. Ugye Kollár Dezsőt és Salai Máriát köszöntenénk ezzel a két emléklappal, hogyha itt lenne, természetesen át fogjuk adni nekik a lapokat, illetve a virágot, a bolt, amivel készültünk. A lánya itt van? Jóska. Ja, hát Jóska, igen. Hát akkor megkérném, hogy fáradjon ki közénk, és akkor átadjuk az emléklapot, de ennek ellenére még Dezső bátyánkat meg fogjuk látogatni. Köszi. Jó, bocsánat. Bocsánat. Máriának, igen, az emléklapot. Nem tudom, hogy hát meg lehet őt látogatni? Tehát van rá lehetőség? Jó. Akkor inkább elveszítem. Nem, ezt átadjuk akkor most, sok szeretettel, jó? Átnyújtjuk, és akkor meglátogatjuk még, átadjuk a... Jó? Akkor az úgy. Köszönöm. Köszönöm. És akkor megkérném az alpolgármester urat, itt van mellettem, hogy segítsen nekem az emléklapok átadásában. Nem néztük végig, hogy itt vannak-e az illetők, akiknek át szeretnénk adni, illetve a házastársak. Pálykozni Margit és Hugyec Mihály. Itt van. Köszönjük. Sok szeretettel odaadjam át, és további hosszú életet kívánok. Jó egészséget. Igen. És hát egy boros. És akkor egy jó egészséget. Köszönöm. Következő két szerencsés, Benedek Júlianna és Klenyánszky Mihály, aki szintén 50 évvel ezelőtt kötött házasságot. Ők ünnepelnék az idei évben, bár azt nem tudom pontosan mikor, de akkor félretesszük, nincs itt. Ugye? Beteg, sajnálom. Jó, akkor ezt tegyük félre. Következő Bakka Zsófia és Farkas Lajos. Én úgy tudom, hogy ők is sajnos betegségük miatt nem tudnak részt venni ezen a rendezvényen. Legalábbis ezt érezték velém. Következő Tóth Mária és Szakolcai Bertalan, akik szintén 50 Belezett minden ajándékot. Nagyon szívesen, sok szeretettel fogadjuk tőle. Jó egészséget, sok szeretettel fogadjuk. És akkor ezt pedig hozzájárul. Köszönjük szépen. Kedves egészségükre. És az utolsó 5. ünnepeltünk Gerci Júliánna és Csernai György, akik szintén 50 évben Nincs mese, hát tisztán látszik, hogy a hölgyek a
legfrissebbek viszik a pálmát, a férfiak azok már csak tűznak, másznak. A nők viszik a pálmát. Otthon, természetesen. Köszönjük szépen, hogy eljött. Fogadja tőlük sok szeretettel, hosszú életet és sok boldogságot kívánunk. És ezúttal is használják, fogyasszák egészséggel. Nagyon szépen köszönjük! Természetesen, akik nem tudták átvenni ezeket az ajándékokat, illetve az emléklapokat, azoknak ki fogjuk vinni, minden évben tesszük ezt most is. És nem tudom, hogy mi az, ami következik, talán az étel. Igen. Úgy tudom, hogy megérkezett az étel. Mindenki... Igen. Igen. Akartam mondani, csak más. Igen. Szóval megérkezett az étel. Hát ilyen leves lesz a második. Nem tudom, hogy ezzel mit mondtam. Úgy tudom, hogy tyúkos leves lesz. És mi lesz még? Tokány lesz. És illetve a végén lesz egy szelecsütemény. Szeretném, hogyha mindenki megelégedésére válna. Szeretném itt megköszönni konyháknak és az önkormányzati dolgozóknak a munkáját, akik reggel óta azon fáradoztak, hogy ez az étel elkészüljön, és hát jó étvágyat kívánok! Ittam az este, angyalom ragyogó, szeretem a bort. Most is részeg vagyok tőle, angyalom ragyogó, szeretem a bort. A lábamon alig-alig állok, mégis szeretemnek a lányom, angyalom ragyogó, szeretem a bort. Angyalom ragyogó, szeretem a bort. Újsághordó lett belőle, angyalom ragyogó, szeretem a bort. Másnap hordja az újságot, nékem a szomorúságot. Pénteken, szombaton és vasárnap. Nagy bennem az akarat. Néha iszom magamat. Nézd el, babám, ezt a csekély hibámat. Néha a Balaton is megárad. Mikor engem keresztelni akartak, a nevemet elfelejtette apa. Édesanyám oda üzen a papnak, kereszteljen leánycsalogatónak. Mulatok minden elsején, valócán utazom a babámhoz én. Eger, csepergő veder, szódával kever, folyik a szesz.
elsején, Kalócán utazom alánkhoz én, Egerbe, cseverből vederbe, szódába keverve, folyik a szesz. Rámát, csizmát visel a babát, szeret is az engem igazán. Rámát, csizmát visel a babát, szeret is az engem igazán. A rámás csizma hadd szagadjon el, csak a babám sose hagyjon el. Rámás csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. De nagy a világ, de van közepben,